Amikor befejeződik egy építkezés, a tulajdonosok agyába hirtelen bevillan, hogy a ház köré rögtön kellene egy zöldellő kert árnyatadó öreg fákkal. Ez persze nem megy ilyen gyorsan. Sokan betonelemekből készült kerítéssel veszik körbe magukat, amelynél sivárabbat nehéz elképzelni. Mit lehet tenni annak érdekében, hogy környezetünk gyorsan természetessé és hangulatossá váljon? Mi van, ha valami olyat szeretnénk, ami olyan, mintha 10 éve, 100 éve itt lenne, szerves része lenne a kertnek? Mi sem egyszerű feladat, nem kihívás manapság már egy kertész számára ez a felkérés, mert hogy a kerítést innentől fogva nem építjük, hanem ültetjük. Méghozzá egy élő borostyán kerítést 2 nap alatt simán minden nagyobb megrázkódtatás nélkül, mint sóderrakás, téglák és mestereknek a munkafolyamatait figyelve, 2 nap alatt én ültetek egy olyan gyönyörű kerítést, amivel azonnal el tudunk vonatkoztatni a külvilágtól magunkat. Gyakran hallani, hogy a kert tulajdonosok fűzfát, tuját vagy valamilyen sövényszerű növényt telepítenek a telek határára, amelyből 1-2 év alatt alakul ki a kerítés. De hogyan lehet ezt néhány nap alatt megcsinálni? Van ennek egy nevelőgárdája, így tudom kifejezni magamat, akik már tevékenykedtek egy év folyamán, egy évig, 1,5 évig, hogy ez a kerítés ilyen szállítható állapotban, kész állapotban oda lehessen varázsolni annak a kertnek a szélére kerítésként, ahová kívánjuk. Na most ezek nem biztos, hogy bármilyen méretben el lehet vele menni, többnyire az az átlagos 1,80–2,5 méter magasságig tudunk gondolkodni, mint térhatároló kerítés. A megoldás kétségkívül nagyon mutatós és természetes, de megfelelően védi az ingatlanunkat? Igen, ezek a kerítés elemek, ezek 10 éves garanciás acélvázas drótokból készülnek, úgyhogy azt a súlyt, amit a borostyánk fog majd évek alatt nehezéként rá terhelődve ott állni, ezeket a súlyt minden gond nélkül bírják, sőt, egy ember nyugodtan neki tud támaszkodni, nem fog kidőlni, ezek stabil panelekből állnak. Ez a megoldás bizonyára nem csak kerítésként alkalmazható, hanem a különféle terek megbontására, elválasztására is. Értelemszerűen egy garást is tudok belőle építeni, tudok belőle egy teraszt térelválasztóként építeni, sőt, még városias környezetben is el lehet helyezni őket, cukrászdák zöldövezetét fel lehet vele dobni, és ezt minden gond nélkül el lehet távolítani például télen, ezek mobilak. Igényelnek valamilyen speciális ápolást ezek a kerítések? Ápolásban inkább azt mondhatom, hogy a legkedvezőbb fenntartású növények közé tartoznak a borostyánkerítések. Évente 2 alkalommal kell őket kicsit megvágni, hogy a lelógó ágaktól megszabadítsuk, és ne sűrűsödjön, ne vastagodjon túlságosan meg, ezen kívül más dolgunk nincsen. Ők nagyon-nagyon igénytelen növények közé sorolhatók. Milyen kockázattal járhat, ha egy ilyen kerítés mellett döntünk? Előfordulhat, hogy a növények kiszáradnak, vagy valami olyan plusz munkát kell elvégeznünk, amire nem számítottunk? Minden újnak gondoskodásra van szüksége, a borostyánkerítésnek az ültetése is egy minimális gondoskodást elvár a kerttulajdonostól, addig még bele nem kapaszkodik a talajba a gyökérrendszere, addig minden héten azért meg kell öntözni, természetesen jó tápanyagot kell biztosítani, hogy ez a folyamat ne szakadjon meg, és
Ha azt vesszük példaként, hogy a temetőkben, ott, ahol nagy gondoskodásnak nincsen kitéve egy növényanyag, ott 100 évek óta ott állnak a kerítésen, és ha ezt vesszük alapul, akkor nem kell attól tartanunk, hogy a mi kerítésünk nem fog 100 évig élni, hogyha egy ilyet letelepítünk. Hallhattuk, hogy a kerítés elemek 1-2 évig készülnek, hiszen a növényeket fel kell nevelni. A telepítést követően mikortól számíthatunk arra, hogy látványos, ugyanakkor biztonságos, a belátást maximálisan akadályozó falunk lesz? Szinte azonnal már takarás biztosít. Természetesen kell az eredeti helyén pár hónapot, hogy neveledjen, hogy belekapaszkodva az ottani talajban, erőre kapva még gyorsabban indásodjon a növény, de egy 2-3 hónap után bizton állíthatom, hogy teljesen átláthatatlan fallá válik, amit egyetlen egyik növényel sem tudjuk ilyen gyorsan elérni, ilyen rövid idő alatt.